Nézével, ma nehezítésekkel együtt mire lesz képes. És tegnap még 6-an indultak az egyes kategóriába. Az 5. versenyző volt Uzonyi Antal Hajdúböszörményből egy dupla U28-al, mivel neki sokkal kisebb súlypadot kellett volna készítenünk, de nem volt rá technikailag lehetőség. Nagyon szépen köszönjük, hogy mégis szerepelt, bevállalta. Köszönjük Uzonyi Antal a tegnapi napot, és már most mindjárt láthatjuk Pocsai Csabának és még mindig megy Pocsai Csaba. Gyönyörű, gyönyörű ez az erőlködés, és még nem adta fel. Ezt nézd, hát igazi küzdelem, igazi magyar virtus, igazán nagyon szép, és még mindig megy millimétereket. És akkor Pocsai Csaba eredménye 70 méter és 30 centiméter. Pocsai Csaba megérdemli a tapsot. A 70 méter 30 centiével ez egy gyönyörű eredmény a Farmstock 2-es kategóriából.